Hello, bello, start recording van, tehát irány Hope Town, ugye? Várjál. Go to Hope Town, set course. Oda is tudok menni? Csodálatos! Hát most sütöm meg a processzort, majd ne haragudjatok. Kurva meleg van, 32 fok benn. Köszönöm. Igazán mondjuk nekem kargó nem áll, ja, de most nincs pénzem. Az a helyzet... Milyen complaints? Semmi panaszom nincs, most érkeztem, azt se tudom, hol vagyok, hagyjál már. Complaints, anyád. Ron hopes the best thing that's happened to us. Örülök neki, sajnos most megyek lebuktatni. Én vigyázok a cuccaimra, ne aggódj. Ettől nem kell tartanod, drágám. Ups, beriasztottam, lehet van nálam egy kis fegyver. Várjál, arra kell mennem, nem létezik. De létezik. Jaj, ne, a kaja. Az de jó, hogy még most itt elkezdett double. Ettől csak hidratál. Hát van itt kaja. Ha várjál. Dobok egy sört, mert az növeli a damage resistance, mondjuk csak 3 percig, nem baj. Meg eszek egy barackot. Az, kicsit, hát egy fejbe vágott egy csöppet, nem vészes, csak azért, na, érzem, hoppá, itt nem... That's very generous, Mr. Hope. It's well earned, Birgit. We set some ambitious quotas, and you met every one of them. Well, I won't pretend it was easy, but everyone pulled together and we got it done. Én vagyok a karakter a sötétbe. However you like. Thanks. I appreciate that. Hello, itt Karesz. A zöldfülű, a küldönc Karesz. Those jackasses on line A are gonna be the death of me. Hát, beszéld meg velük, drágám. Hello, Ronnie. Hát, várjál, nem jó az egészségem. Good. I've just received a report from the Marshal about your progress. He said you had a promising lead on the mercenaries who stole my ship. I trust you're here with good news? Na most hogy viselkedjünk vele? Of course. What have you learned? Hát, az úgy volt. No. And I don't care for the insinuation. The disgraced war hero who went to prison, and you actually believed him? Don't presume to question me. You know who I am. Oh, I do know who you are. You are the bűnös. That two-faced bastard kept the slate. Hát? Oh, I suppose this is his revenge against the Council of Governors for what happened during the war. I'm impressed, Deputy. It's clear you have a bright future ahead of you. Hát remélem. What is this about, Mr. Hope? Nothing that concerns you, Birgit. In fact, why don't you make yourself scarce? I think I'd like to hear what the deputy has to say. Of course. Of course. Allow me to explain, and you'll see that I certainly did. The truth is, we've been falling behind the competition. Significantly so. We needed solutions. A few years ago, I began to diversify. We started to research chemicals, fuel, those sort of things. We developed an experimental fertilizer. Oh, and it failed utterly. It wiped out entire crops. I was prepared to write the whole thing off when we made a discovery that changed everything. Turns out, our fertilizer was transforming the soil, bolstering its mineral content tenfold. Mining is expensive, and so is the cost of raw materials.
My mineral-enriching fertilizer solves several problems at once. The farmers provide free manual labor, and once the land is ready, we move in to extract and process the soil. I never intended for anyone to be hurt. I told Hull to buy the land, not take it by force. Unfortunately, farmers can be stubborn folk, and I couldn't risk any witnesses. I can't believe what I'm hearing. How could you do something so awful to innocent people, to families? Not another word out of you, Birgit! I can take your job, and more. We'll discuss this later. In any case, I suppose the gig is up. I give you my word that I'll call off the operation and return the land to its rightful owners. Like I said, I give you my word. Besides, the work was just about done. With that resolved, let's talk about you. As a member of the Council of Governors, I'm authorized to award you a substantial bonus. And of course, we'll both agree to forget about my little cost-cutting endeavor. Did I not make myself clear? I'm offering you a reward for a job well done. Nothing more. And with that job so capably done, we'll consider the matter closed. I'll be needing that slate from Major Hull, of course. Of course you do. But first, take a moment to consider the big picture. I'll do what's necessary to protect my company and my employees. If you tell anyone about this, you're risking their livelihoods. Do you really want to put all these people out of work and make their families suffer? But on a much larger scale, yes, justice can be complicated, Deputy. Sometimes the cost of exacting justice is greater than the cost of doing nothing. I'll make myself very plain. I won't let you jeopardize my reputation, this company, or the people who work for me. If that means you suffer an unfortunate incident at the hands of my security personnel, so be it. I'm important. You're nothing. You're not actually threatening to attack a Freestar Ranger, are you? Most az a kérdés, hogy ha mondjuk neki ezt mondjuk, utána én beköphetem-e a Marshallnak, Majornek, ki az én főnököm, szóval neki, a Daninak. Próbáljuk meg ezt. Tudok itt menteni, nem mi? Nem. Jó, mindegy. Absolutely. Consider it over. It's ancient history. You've already taken care of the first, and I won't be hiring anyone to take their place. From now on, I'll dedicate myself to looking after the hard-working people of Hopetech. Ja, persze. You're a hero, Deputy. You've saved this company and ensured a bright future for our employees and their families. You can count on me, Deputy. You'll find that my word's as reliable as every ship that leaves this factory. Oh. I'm sure the Marshal is waiting for an update on your progress. I won't keep you any longer. Farewell, Deputy. You've done good work today. Oh, and since we're agreed that discretion is in order, I'll take that slate from you now. Ez mi? Ki tudom pickpocketni.
Van skill pointomban. Adjál nekem. Nem. Mi az, hogy elvette? Hello. How about you return to the Marshal and let him know the matter's at an end? Nope. Nem tudok loadni. Why? Azt hogyan? Most meg tudok loadni. Hol mentett ez a fos? Ezt mikor mentette? Hát ez csodálatos. És az előtte levő? Ez amikor bementem. Akkor most végig rohanjuk. Hát rohadjon meg. Nem, így nem. Hát ez erről nem volt, hogy elveszi a szlétet. Köcsög. Ezt szétlőjük a faszba. Hát nem is kérdezünk tőle semmit. Most nagyon bunkók leszünk. Hülye voltam, nem mentettem előtte. Mentettem volna egyet, ja. Sorry. That's not. Nem tudom beszélni. Ó, sok a duma. Szevasz. Na, így csöztem, ezt nem is kellett volna neki mondani. Így. Hear me out, and you'll see. The truth is, we've been falling behind the competition. A few years ago, I began to diversify. We developed an experimental fertilizer. I was prepared to write the whole thing off. When we made it, turns out, our fertilizer was transforming this. Mining is expensive. My mineral enriching fertilizer solves several problems at once. The farmers provide free manual labor. And once the land... I never intended for anyone to be hurt. I can't believe what I'm... How could you do something so off? Not another word out of you, Bergen. Will, in any... I give you my word that I'll... Like I said, I give you my word. Besides, with that resolved, let's talk as a member of the... And of course, Will. Jó, de akkor meg a Marshall mondja azt, hogy fasz voltam, majd először is megértjük. But first, I'll do what's necessary. Do you really? Justice. Sometimes I won't let, if that means I'm important. You're not actually threatening to it. You just threatened a member of the Council of Governors. Threatened, balesetbe meghalt. No. You're stripped of rank. Guards! Hát te barátom, ennyi volt-e? Anya, mi volt ez? Hányan vagytok? 8-an? Gyere ide! Hova? Hogy elszalad? Figyelj, de hova szalad? Azt hiszed ott a létre mögött? De cseles vagy, te csaje. Na végre. Azt hittem, elküldtem egy másik univerzumba credits. Refined Rattler. Attól függ. Add ide. Nem tudom, elbírom el. Ja, most viszont nem ettem. Nem baj. Ups. Tombstone. 6000-et mondjuk ér, azért ez nem kevés. Mit maradt? Traumapák. Ronnie boy. Ott nála fegyver is, figyeled? Hát ez égő. A buszpackinget csináltam? Igen, csináltam, nagyszerű. Frag grenade, lawgiver. Valaki menekül. De most ez a csaj, ezt nem akarom ám bántani. Tok. Te jó fej vagy, téged megtartunk. He tried to have you killed. I don't understand. Mr. Hope always seemed like such a good person. Everything he said about the farmers and hiring those mercenaries, it was so awful. De sem mentette időbe, az volt a baj, ugye? Neked? He cared about the people loyal to him, but nobody else. No, you're wrong. That's not all he was. He always looked out for us, for his employees. Ennyi. I know what I just heard and saw, but he was a friend. Jó barátaid vannak. He was more like a father. You killed him. Hát nem volt más opció, 3 választási lehetőségem, bocs. Nobody should ever want that.
Especially when it means killing someone who meant so much to so many people. Ebből mindenhogy szarul jövök ki. What happens to us now? Figyelj, Birgit, te leszel a igazgatónő, az kész. Ennyi, this is from the end of formula, there must be a second in command. Nézzük csak ezt. That would be Elana. Elana Nwankwo. Na. She seems pretty capable. Maybe we'll be okay after all. Ennyi. I guess we'll have to figure things out. Find a path forward. Ügyesek lesztek ti. Csak akkor ilyen kimondhatatlan nevű lesz a cégnek a neve. Milyen hajót szérsz? Ja. Ennyi? Mehetek vissza? Aki lába, vagy hova kell most menni? Ever Falls, Talk to Marshall Blake. Így van. Várjál, a skillileg én most teljesen el vagyok tájolódva, hogy itt ez mi van? Stealth. Tudnék stealth berakni, nem akarok. Pain Tolerance. Ez ki van maxolva? Hát... Slightly increases chance to recover from injuries naturally. Ez meg a... Infections. Mennyi pontot? Még 2 pontot el kéne ebbe költenem? Úristen, hát ilyenek nem... Hát akkor lehet mégis csak lesz egy stealth benne. Nagyon rejuvenation-re hajtanék. Jó, hát akkor ez itt hát... My company only uses Hopedeck ships. Sziasztok, a főnök, hát rosszul lett, leesett a lépcsőn, és egy repülő lézergolyóba esett bele hassal. Ez van. Off-worlders. Nothing ever good comes from them. Ez most így lehet, hogy igaz is. Ide se jövünk többet. Amúgy ilyenkor kapok valami kedvezményt a hoptekes hajókra. Sőt, nem lehet jelentkezni? We'll get along fine. Azt mondja, hogy tegyem el vagy hagyjam el hát de elő se vettem, mi? Howdy. Howdy, te ki vagy citizen, jó. Jaj, ne azt mondod, nem? Rangers, na most az meg a Rangers, hát... de milyen passzol ez a borult éjszakái. Én csoda, hogy még nem esik, meg villámlik. Hello. Jaj, ez a mufurc. Biztos. Na te mondod. Ship Technician, hát figyelj. Várjál, itt van egy terminál, ugye? Itt net eladom a kis lootot. Sell, weaponöket vettem föl, ilyen Rattlert, Refined Rattlert, meg Lawgivert, meg Tombstone-t. Ennyi. Jaj, várjál, sose tudom, milyen golyóim vannak már, hogy 7,5-es, 3 kg, 6,5-es, 777-es. Ez nem kell, ugye? Az se kell, ezek meg igen. Jaj, ez... Sentinel, ilyen más nem is vettem föl, Inferno, de ezeket megtartjuk azért. Lehet, hogy adok majd ebbe, meglátjuk. Jó, van 3 asztrám, Astra! Sziasztok! Most az van, hogy a kaja az már nem hílel, ugye? Mert most az át van állítva éjségszomjúságra, tehát mondjuk megeszek egy jó kis zellert, egy tojást, most nem figyeltem oda, az volt a baj. Ilyenre barbara cuccot. 3 health. Ja, ott vagy 3 health, meg 2 health. De restore-olnak ezek. Vagy egy chicken-t. Megeszem akkor. Hát, nem is tudom. Ez egy ilyen superfood valami. Hova majd fölhílelődünk biztos. Frontier. Itt van valami workstation-öm. Egy research lab-en van, ugye? Azon gondolkozok, hogy tetrafluorid, hogy kéne ilyen research-öket így kitanulnom. Ammunition 2-t például, ez mi kell még? Large primer, hát az fingom nincs honnan szedek, de jó, helmet mods, ez 2 darab polimer kéne. Na jó, hát ilyenjeim nincsenek ezek szerint, szarügy, viszont egy medpacket elhasználok. Ezeket már kipucoltam, mi? Hello-ka, belóka. Adrian! Hello! Mizu, Chunks Apple. Azt is megeszek egyet. Most már nagyon fed vagyok. Van 2 lopott digipikkem, azt elfelejtsem valahogy kiiktatni. Azt lehet el is veszem. És akkor elpakolok ide. Tököm tudja miket. Mondjuk ilyen nyersanyagokat. 2 sört, a hagymát, a krumplit. Ezeket...
Hát tudod mit, igazából elrakok minden kaját, aztán ez van. Fragrant Inferno, fegyver, más nem is tudok elrakni nagyon. Jó, akkor most mi van? Irány Akila? Marshall Lake. Hát most lehet, hogy nem fognak nekünk örülni. Sorry. Show resources. Hide resources. Mindegy, Akila. Let's go to Akila. És akkor itt kiderülnek a turpisságok. Hát remélem nem előzött meg valaki, aki például a First-ös csinál, de hát mondjuk őt meg keresik, tehát ez nem szereti senki. Hogy hívták a nevét, a Marcello, Marco, Marciano, nem tudom már, hogy hívták, Marcipano, hogy hívták, nem emlékszem. Marco, nem? Pizziani, Pizzicati, nem tudom már, mi volt a neve. Itt viszont bejövök a boltba. You heard of the Helios retreat? Supposed to be some new age healing center. Going up in Ixel too. I'm not holding my breath. Egy új quest. Ez mi? General Store, ez kell nekem. Hellóka, belóka. Emerson. That if you're short on credits, all kinds of things. Mutasd, mit van. Nos, nekem Isten igazából itt ezekre van. Mi kellett valami polimerre volt szükségem, azt tudom, meg valami ilyen technikai dologra, vagy tökre rosszul emlékszem, ugye? Az a baj, ennyi minden nem fér el a hajón. Ilyen kellett-e? Ez ilyen drága. Vagy veszek egy 5-öt, meg ilyet is. Tök jó lenne, hogyha lenne egy olyan bolt, ahol van research lab. Mondjuk itt van ilyen weapon-ös, spacesuitos, workbench-es cucc. Mondjuk Akila az dramaturgiailag nem éppen ilyen research-ös hely. Ez inkább ilyen vadnyulat. Mr. Crowley, I swear that Galbank branch is cursed. Mi van, mi történt már megint? Robbery sounded intense. It could have gone down so much worse. Hát igen. Amikor megjelent a játék, patch nélkül volt még, ugye, milyen durva, itt voltak a pucérőrök. Egyszer csak így eltűnt a ruhájuk. Minél többször jött ide, annál kevesebb ruha volt az embereken. Na ezt most már kipecselték úgyis. Ez mindig olyan sztorikat mond, ez a csaja. Várjál. Nem is itt nem van a főnök. Már hülye vagyok. Hogy már ünnepelni jöttünk. You back safe, deputy. Hát... What's the word on the mech factory? Were the mercenaries hiding out there? I take it that they weren't too much trouble for you, given that you're standing here. Did you find out why the First was taking over farms? Ne is mondd. What? Ron Hope? That's one hell of an accusation, deputy. Are you really that surprised? Hope's always had a reputation as a man who'd do anything to succeed. He's on the damn council, Emma. Hát... So he can make laws favorable to his business interests. Sure, he's known to look after his people, but do you really think he gives a damn about some farmers on Montara Luna? Did Hope explain his motives at all? Content but kill the crops. Így. That has a familiar ring to it. I recall hearing about some Hope Tech initiative to help farmers. At the time, I just figured it was a PR stunt. Seems a little more sinister now. Please, tell me you've got some evidence to back up these extraordinary claims. Hát, újra kellett töltenem a játékot hozzá, itt van. All right, let's see what you've got. Let's see what you've got. Interesting. Yeah, this is pretty damning. Especially this last bit about destroying the slate. You confronted Hope about this? Hát... Sounds like his pride got the best of him. Damn. Damn. This is going to send shockwaves throughout the Free Star Collective. If the people can't trust their leaders, anarchy could follow. Have a little faith, Daniel. We're not the United Colonies. One bad apple won't spoil the whole damn barrel. Easy for you to say. You ain't the marshal. Not yet, but you ain't gonna live forever, old man. Hogy de kedves. Got you here. There's one last piece of business to take care of. Lökjed. Would you please? Would you? With pleasure, Marshal. Pleasure. First joined us, I told you that you'd undergo an evaluation process. There's one thing left to do. A simple question. Na mondjad. Feel ready to wear the badge of a full-fledged Free Star Ranger?
Nagyon. Az megtiszteltetés vagy. Az elején is kész voltam rá. Hát, no. Tessék. Good. Duty and honor are the backbone of the Freestar Rangers. Meg is szomjaztam. I approve the deputy for advancement to the rank of Ranger. Yeah. Thank you, Ranger Wilcox. In your time serving as a deputy, you've shown exceptional courage, fearless tenacity, and a high regard for the safety of our citizens. By the authority granted to me by the Council of Governors, I hereby promote you to the rank of Ranger. Köszönöm szépen. But don't forget the solemn responsibility it represents. Igenis. Köszönöm a belém folytott hitet, vagy hogy mondják ezt, Jézusom. Hear it for our new Ranger. Hol a sör? Megszomjaztam, azt írták a kijelzőn. Jesus Christ. As a full-fledged freezer, you have been granted your very own Star Eagle class. This is tequila. Popping back a beer, you never know who you'll meet. Kérek sört. At your service. Well, theoretically. So, full Ranger rank, huh? Good for you. Köszönöm. Need from me? Nem, én sört kérek szépen. Hello. Work hard, play Pull up a hard. seat, friend. That should be the Freestar motto. Let's get you set up. Na, ez a beszéd. Hol van? Kodosz kráter. Ez valami ilyen mezőgazdasági érzés. Biztos ilyen kézműves sör. 100 damage resistance, az azért eléggé kiüthet. Kifli. Éhes is vagyok biztos. Nem, azt tettem. És ez erős? Mindegy, kérek egy ilyet. 205 i. Veggie grinder. Még most már így ennék valami normálisat, és ez is igaz. Köszönöm, ennyi. Viszont látásra, és akkor leülök. Hosszú fárasztó küldetés után ünnepélyesen elnyomnyogjuk a sört. Meg ezt a... Előbb eszünk, hogy felszívja, hát ha, inni. De hidratált lettem. Mármint, hogy dehidratált lettem. Beverages anywhere in the Freestar Collective. Le kell dőlnöm egy kicsit a szárs. Audition. Hát ez Last Will and Testament. Power from Beyond. Gyűjtsünk új powert. Lehet, hogy nem ártana. Milyen powereim vannak ma? Ott vannak itt dolgok. Precognition. Solar Flare. Ezt amúgy be kéne favorizálnom. Ide. Nagyon jó, viszont nem kaptam skill point, nem ugrottam szintet. Oh shit. Hát jó van. Got the Ranger's badge, did ya? Yes. Köszönöm. A doktornő, jó napot. Vagy ez a ápolónő, a nővérke. Köszönöm szépen. Tehát akkor megyünk, mi a nevéhez? Vladhez.